Boldogan játszanak ezek a kuvaszkölykök Komlósi Béla hevesvezekényi kuvasztenyésztő udvarán. Jól van. A kiskutyák még nem sejtik, hogy eddigi életük alaposan megváltozik. Most 9 hetes korukban eljött az idő, hogy új gazdához kerüljenek, ahol a feladatuk a haszonállatok védelme lesz a nagyragadozóktól. Hát 1981-től foglalkozom kuvaszokkal. Imádom ezt a fajtát. Megbízhatóak, tekintélyparancsolóak, kiváló terület és személyvédők, kissé konokok, de egy következetes, szeretetteljes bánásmóddal nagyon intelligens kutyákká lehet nevelni ezeket a kutyákat. A lényeg a nevelésen van. A kutyát szinte mindenre meg lehet tanítani, ha jó kezekbe kerül és foglalkoznak vele. Így egy parancsó után már bátran bemehettünk közéjük, sőt ezek a kuvaszok a baromfit és a haszonállatokat sem bántják. Mint láthatjuk is, ha normálisan vannak szocializálódva, szoktatva állatokhoz, birkákhoz, más egyebekhez, nagyon jól megférnek egymás mellett. A tenyésztő itt az első lépéseket már megtette, hogy a kutyák hozzászokjanak az állatokhoz. Ezért is innen választotta ki a Kuvaszőr Alapítvány a kölyköket, hogy új gazdákhoz kerüljenek kihelyezésre. És akkor én már ki is helyezem, és átadom a gazdájának, Szepesi Ádámnak. Szervusz. Az új gazdi. Köszönöm szépen. Híves. Hogy látja, jó helyre kerül a kutya? Igen, meggyőződésem. Én lecsekoltam az úriembert, és meg vagyok a körülményekkel elégedve nagyon. A szükséges papírok kitöltése és az oltási bizonyítvány átadása után Öcsköst Egerbe viszik, ahol felcsöperedve lovakra fog vigyázni. Miért döntöttek a kuvasz mellett? Mindenképpen úgy gondoltuk, hogy hagyományos magyar fajtára szeretnénk bízni az állatainkat, és az, hogy az őseink is megelégedtek ezzel a kutyával, és együtt éltek vele, úgy gondoltuk, hogy ez nekünk is bőven jó lesz, és megbízunk ebben a fajtában. Egy másik kuvaszkölyköt is új helyre visz az alapítvány. Ördög Sárospatakra kerül, ahol a Zemplémi-hegység lábainál legelő juhokat fogja védelmezni az utóbbi időben megjelent nagyragadozóktól. Ördög vagyok, tessék. Nagyon örülünk az új kutyának, amit most kaptunk. Galagonya után, az előző kutyánk után, ő most ördög, és reméljük, hogy jó szolgálatot tesz a birkák körzésében, megvédi a nyájat majd, ha meg felcseperedik. Mi ellen kell védeni itt a... Hát itt leginkább még csak egyelőre az aranysakált lehet látni. A farkasok még az emplénbe tartózkodnak, de előbb-utóbb lehet, hogy levonulnak ide is, hogyha ott elfogy az élelem nekik, aztán jó szolgálatot tesznek majd a nyáj védelmében. Szép Ábrahám a Kuvaszőr programot 2016-ban hozta létre, hogy az állattartó gazdákat segítse, mivel Észak-Magyarországra visszatértek a nagyragadozók. Kuvaszkölyköket helyezek ki több mint 5 éve, a ragadozók által fenyegetett területekre, így a kuvaszok is visszanyerik eredeti munkakörüket, és a ragadozók se kerülnek konfliktusba a gazdálkodókkal. 5 év alatt már több mint 30 kuvaszkölyök került új gazdához. A program olyan sikeres lett, hogy alapítványt kellett létrehozni a nagyszámú jelentkezők kiszolgálására. Az alapítvány pénzén megveszem a kölyköket a tenyésztőtől, és így a gazda ingyen kapja meg a kiskuvaszt egy egyéves szerződéssel, amelyben vállalja a kutyának a egyéves korig való megfelelő táplálását és nevelését, és egyéves kor után, hogyha minden jól ment, akkor megkapja a gazda, tulajdonosává válik a kutyának. Miért a kuvasz mellett döntöttek? Hát, mert ez egy ősi magyar fajta, mindig is szerettük, régen is mindig volt kuvasz. Kuvaszunk. Itt kint szabadon vannak, nagy a mozgásigényük, minden feltétel adott, akkor semmi probléma nem lehet a kuvaszokkal, úgyhogy gyerekek is nagyon szeretik őket, meg olyan szép, olyan, mint egy kis mackó, nem? Egy blis mackó, úgy. Hát Erdélyből származom, és gyerekkoromban nagyon sokat töltöttem havasi legelőkön,
a időmet, és így egy gyerekkori álmom valósult meg ezzel, hogy ezt a Kuvaszőr Alapítványt megvalósíthattam, és hogy dolgozhatok a magyar pásztoroknak a megsegítésén, és kuvaszkölyköket tudok kihelyezni a nyájak mellé.